Több zsák szemetet szedett össze Szűcs Mária, a Zöld Alma Klub elnöke. Mindezt összekapcsolta a biciklizéssel. Ahogy mondta, megunta, és tenni akart, környezetének tisztaságáért. Így láncszemétszedési akciót hirdetett Zombán, hogy a hasonló, környezetvédő, gondolkodású embereket is ösztönözze. Zombai Általános Iskola a Zöld Alma Klub diákjai, néhány kedves szülő és a Zombai Lovas Klub Egyesület tagjai évről évre minden ősszel és minden tavasszal a Zomba környékén össze szokták szedni a szemetet. Most ugye sajnos nem jöhetünk össze nagy csapatban, ezért megoldást kellett találnunk arra, hogy mégiscsak szedjünk szemetet, és ne nézzük azt tétlenül, hogy egész évben viszi a szél a szemetet, és mi pedig ott biciklizünk, sétálunk, és szeretnénk élvezni a természet szépségét. Erre a következőt gondoltam ki. Lánc szemétszedési akciót hirdettem a zombai zöldalmások és a zombai kedves szülők részére. Ez úgy történt, hogy indultunk a zomba táblától egy zsákkal, kesztyűvel és egy kötöző madzaggal a kezünkben. A Tormási úton haladunk. Zombát és a Kölesdi utat összekötő szakasz, ez a Nagy Tormási szakasz, ahol gyér a forgalom, viszont rettenetesen sok a szemét. A gyérforgalom kedvez a túrázásnak, a kerékpározásnak, tehát nagyon sok szülő és nagyon sok gyerek itt a tavaszi napfényben ezen az útvonalon kerékpározik, ezen az útvonalon túrázik, ezért azt gondoltam, hogy kezdjük itt a szemétszedést. Tehát indultunk az elágazótól, zsákkal, kesztyűvel, kötöző madzaggal, és haladtunk szépen sorba. Az árokparton, az útszélén összeszedtük a szemetet. Amikor a zsák megtelt, a zsákot bekötöztük, és félrehúztuk az útszélére. Ezzel már nincs dolgunk, az önkormányzat dolgozói ezeket a szeméttelteli zsákokat össze fogják szedni. A zombai aktivisták tehát megoldották, hogy ne gyülekezzenek, betartsák a megfelelő óvintézkedéseket, és környezetüket is megtisztítsák, a legtöbb esetben emberek által otthagyott szeméttől. Más dolga senkinek, mint hogy ide biciklizni, ide sétálni, hozni magával zsákot, kesztyűt, egy kötöző madzagot, és ami kedve tartja egy fél órában, órában, szedje össze itt az út mentén a szemetet. Kösse össze a zsákot, húzza az út szélére, semmi dolga nincs vele, az önkormányzat dolgozói össze fogják szedni. Utána pedig jó érzéssel tölt el minket, hogy szépé varázsoltuk a környezetünket, minden társadalmi nehézség ellenére tudunk tenni valamit, valami aprót környezetünk szépítéséért és a föld jobbátételéért. Ehhez hívok minden segítőkészletre kész ismerést. A láncszemétszedési akció lényege, hogy a legutolsó személy, aki szedte a szemetet, az ott hagyja a teli zsákot. Így a következő szemétszedő zombai lakos tudja, hogy hol kell folytatni. A teleszedett szemetes zsákokat bekötözve, az útról lehúzva az árokparton kell hagyni. A zsákok az útjelzők, melyeket tudnak követni a szemétszedők. Ezzel valósul meg a láncreakció, és ezzel megoldották, hogy ne több személy egyszerre, hanem egy-egy személy szakaszosan, egymás követve tisztítsa meg környezetét. Már körülbelül 2-2,5 kilométernyi szakaszt rendbe tettünk. Nagyon szép, nagyon jó érzés itt végigmenni. Körülbelül 15 zsáknyi szemét gyűlt már össze ezen a szakaszon, és még nagyon-nagyon sok lesz. Aztán, ha ezzel a szakasszal végeztünk, akkor folytatjuk máshol. Szemét van bőven, így aki segíteni akar, az a Tormás úton hagyott utolsó szemetes zsáktól indulva folytathatja a szemétszedési akciót. Szűcs Mária azt mondja, hogy aki tud, készítsen fényképeket a szemétszedésről. Ezeket pedig küldjék el a Zöld Alma Klub oldalára. Az így összegyűjtött fényképeket több internetes felületre is feltöltik majd, ezzel is példát mutatva minden zombai lakosnak.